Present continuous. She's doing her homework. She's drinking coffee. She's listening to music. She's having a break. She's driving a car. She's riding a bike. He is baking a cake. He's relaxing. He's smoking a cigarette. He's walking on the beach. They're reading. They're going sightseeing. They're laughing. They're having fun. Tehát mi történik a többi személyben? She's doing her homework. He's baking a cake. They're reading. Igen, itt a kiejtésben a there, az ugyanaz lesz, mint amikor azt mutatom, hogy here and there. Ugyanaz lesz a kiejtés, de vigyázz, ez két külön szó, they are összevonva. Oké, a szabály ez ugyanaz, mint eddig, inges alakba jön az ige, mivel ugye he, she-nél, tehát egyes szám harmadik személyben szokott mindig probléma lenni, de ugye mivel ragozzuk a lenni igét, ezért teljesen egyértelmű, hogy ott az is, ragoztuk, akkor már nem történik semmi továbbá az igével, ugyanúgy marad ingesbe, mintha magamról vagy te rólad beszélnék, vagy ő róluk. Oké, nézzük a negatívokat.